Sziasztok, üdvözöllek benneteket, Németh Zoltán vagyunk, itt vagyunk a Paskás stúdióban Budapesten, és folytatjuk a sort a Magyar Dinamikus Lövész Sport Szövetség jóvoltából, amikor is egy újabb szakágvezető és egyesületi elnökkel fogok itt beszélgetni majd, és megpróbáljuk végigjárni az ő általa bejárt útvonalat, illetve bemutatni az ő általa delegált szakágat is, valamint az egyesületét is. Üdvözlöm a stúdióban Antoni Barnabást, aki az IDPA szakágnak a vezetője. Szia, Barnabás! Üdvözlök! Nem nagyon van közös kapcsolódási pontunk, mert nem nagyon találkoztunk még egészen eddig az időpontig, viszont te is ugye egyesületi elnök vagy szakágvezető, és még ugye egy másik sikeres pozíciót is betöltesz. Mondjál nekünk valamit erről, légy szíves, hogy te honnan kezdted ezt az egész lövészkedést, mi volt az az első pillanat, ami lehetőleg nem a csattogós lepke volt, hanem valami lövészkedéssel kapcsolatos történet, ahonnan te elindultál. Hát igazából a sportlövői karrieremet, ha lehet így mondani, 2013-14 körül kezdtem el. Előtte is lejártam lőtérre, hát inkább kevesebb rendszerességgel, de az még nem sportszerűen volt, csak lementünk úgymond élménykedni, próbálkoztunk, és hát ha nagyon szigorúan veszem, akkor előtte én nagyon sok ideig airsoftoztam, mint olyan, és már eleve ez a fegyveres dolgok iránti vonzódás, ez kiskorom óta megvolt, de igazából mondom, 2013-14 az az időpont, amikor én ezt elkezdtem csinálni. Ez a tűzfegyveres vonatkozása akkor ennek a dolognak? Ez a tűzfegyveres vonatkozása. És ott milyen fegyverrel, ha esetleg azt lehet tudni? Vagy mi volt ez valami ebben a szakákban? Konkrétan? Nem ebben a szakákban kezdtem, én még az MSS-nél kezdtem effektíve rapid shooting ott lőni. És hát később jött az, hogy kicsit komolyabb dolgokra irányba el kéne vinni ezt az egészet, kicsit fejlődni benne. Ennek, amikor meglett az egyesület, illetve hát később egy lőtér, akkor utána a Sohajda Zoli volt az, aki fogalmazunk ugye kedves beszólásaival egy ilyen lendületet adott. Ő nagyon tud ösztönözni, amikor így lenézően beszól, jó indulattal persze, és hát akkor több edzés lett, több verseny lett, és az eredmények is látszott ez, hogy meg a fejlődésen, hogy van értelme csinálni. Tehát akkor, ha jól foglalom össze, akkor az Zoli segített neked, ő tanított téged, vagy inkább csak ösztönzött abban, hogy... Ösztönzött, és lejártam hozzá edzésekre is. Aha. Jó, mert ugye most ez odáig fajult ez a történet, hogy van egy saját egyesületed, van egy saját lőteretek is, ami azért ritka, valljuk be, tehát ugye nem minden egyesület mondhatja ezt el magáról, és ugye ez az egyesület, ez pontosan hol helyezkedik el, mit kell rólatok tudni? 10. kerületben Maglódi úton vagyunk, ott van a Globus lőtér, ez a régi Globus konzervgyárban lett kialakítva, a régi raktárépületben, úgyhogy nagyon ideális volt, mert méter vastag falak vannak minden irányba, úgyhogy semmilyen hang nem szűrődik ki, és elég hosszú és széles csatornákat sikerült csinálni, 2 lőszektorra, 2 öböllel rendelkezünk, 10 lőállással, plusz még van mellette oktatóterem és az egyéb kiszolgáló helységek, úgyhogy nem kicsi a helység, lehetne nagyobb is, de azt gondolom, hogy ezen a magyar piacon ez bőven elég arra, amire mi használjuk. És az egyesülettel kapcsolatban mikor alakult meg, hány fő van jelenleg, most erről esetleg tudunk valamit? Hát 2014-15 körül jegyezték be az egyesületet, az elsőt, azóta volt egy váltásunk, 2019 óta nevet és egyesületet is váltottunk. Gyakorlatilag az igazi fejlődés az ilyen 2018-19 táján indult be, amikor mi is a sport részét elkezdtük sokkal komolyabban venni. Egyrészt oda került mellém a Zoli is, közösen elindítottuk ugye az edzéseket, tehát Zoli mint oktató, nagyon jó oktató, és egyébként nagyon lövő is. Utána még most már van gyorspont steel challenge edzésünk is Győri Viktorral közösen, úgyhogy szépen fejlődünk, és próbálunk utánpótlást nevelni, hiszen anélkül hiába csinálunk bármilyen klubot, bármilyen versenyt, ha nincs utánpótlásunk. Ez így van, abszolút. Hány fő tagotok van? Hát pontos számot nem tudom mondani, 100 fölött vagyunk egy kevéssel. Mindig jönnek-mennek az emberek, tehát hál' Istennek többen jönnek, mint hányan mennek. Ez a tapasztalat. Heti 5-6 edzésünk van, amit tartunk, hogy IDPA gyorspont steel challenge. Havonta 1-2 versenyt szoktunk lebonyolítani, illetve hát a szabadkapacitás terhe, amikor még van hely, egyénileg is jönnek le a versenyzők gyakorolni. És hogy látod azt, hogy benneteket most, hogy ennyi mindennel foglalkoztok, ez a lőtér ilyen szempontból ki tud szolgálni? Tehát elég az a kapacitása, ami nektek most rendelkezésetekre áll? Jelen pillanatban azt gondolom, igen, és elég is lesz. Ha jól osztod be az időt, akkor mindenre elég. Én sajnálatos módon azt láttam az elmúlt 1-1,5 évben, hogy már itt a
gazdasági és egyéb helyzetnek köszönhetően azért a lövők is gondolkoznak, hogy mennyit edzenek, meg mennyit járnak versenyre. Itt azért érezni lehet azt. Hál' Istennek azért nem azt mondom, hogy nagyon visszaesett, de azért 10-20% az edzéseken résztvevők száma visszaesett. Úgyhogy egy darabig elég lesz. Ez annyira elég, hogy igazából van még mellettünk egy egyesület, aki szintén ott tartja kedden szerdán az edzéseit, úgyhogy igazából minden belefér. Oké. A ti klubotokban és a ti lőtereteken így értsd a kérdést. Hány versenyt szoktatok csinálni egy évben körülbelül? Korábbi években ilyen 22-25 között mozgott, ebben volt, ennek a nagy része az IDPL volt, tehát havi szinten rendeztünk egy IDPL versenyt, vagy kettőt, mert csináltunk egy úgynevezett training day-t, ami igazából egy ilyen nem minősítő verseny volt, egy pálya, ugyebár a szabálykönyv szerint nem lehet csak egyszer véglőni egy versenyt, kivétel a training day volt ez alól, ahol az első, amikor meglőtted, az volt az értékelt, a többi az csak just for fun, és ott lehetett játszani azzal, hogy na most kicélzom, na most húzom neki, mint az őrült, mivel nyerek, hogyha így kicsit gyorsabb vagyok, vagy ha kicsit pontosabb vagyok, és akkor lehet játszani, gyakorolgatni ezzel. Illetve hát emellett még bejöttek a gyorspont, illetve gyorspont versenyek is. Tehát akkor minősítő gyorspont versenyeket is csináltok. Oké. IDPA szakágnak vagy a vezetője, és az IDPA szakágat mióta irányítod, és körülbelül ott mennyi az a tagság, amivel most jelenleg lehet számolni? 2021 március végétől vettem át a szakág vezetését. Nemzetközi rajtengedéllyel rendelkező lövő jelen pillanatban 230 fő körül van, aki rendelkezik a Nemzetközi Szövetség versenyengedélyével. Ez ugyebár kötelező kiváltani a harmadik versenye után. Tehát 3 verseny az, amit free-ben meglőhetsz, ilyen engedély nélkül. Utána, hogyha tetszik, akkor fizesd meg a jegyet, úgymond. Ez változott, tehát ez az elmúlt 4 évben a 220 és a 260 között fölleugrált. Megint mondhatnám azt, hogy a gazdasági okok lehetnek a háttérben sok minden más is. Van, akinek a család vitte el a családi élet vitte el a más irányba a pénzt, meg a szabadidejét. Ezt próbálunk fejlődni, próbálunk előre mozdulni, nem könnyű. Nem könnyű, ez egy kis ország vagyunk. Itt azért kevés az olyan klub, sajnálatos módon én azt látom, ahol ténylegesen klub van, csapat van, vannak klubok, meg vannak klubvezetők, csak nem feltétlenül csapatként működnek, ez pedig akkor működik, ha csapatként dolgozol, mert egyedül hiába szervezel te bármit, ha akármilyen jó matchdirektor lehetsz, ha nincsenek bíróid, nincsenek lövőid. Oké. A 220-240 verseny az egy adott évre... Versenyző, bocsánat. Ez egy teljes paletta akkor ezek szerint körülbelül ez a mostani létszám. Nagyjából ez úgy néz ki, hogy éves szinten, hát idén egy picivel kevesebb, mert én kicsit visszafogtam magam egyéb teendők miatt, de nagyjából egy olyan 28-35 verseny van egy évben. E között mozgunk. Az átlag meglőtt szlotok száma azon 1700-1800 volt az elmúlt pár évben. Nagyon minimális növekedés minden évben volt. Akkor is, amikor éppen kevesebb verseny volt, tehát több résztvevő volt egy egy-versenyen. Azért ne felejtsük, azért például tavaly évben az Európa-bajnokság az nagyon megnyomta ezt a slot számot, mert több mint 420 résztvevő volt a versenyen. Az IDPA-ról, magáról, a szakágról, és bocsánat, hogy így hátulról közelítem meg a dolgot, mi az, amit tudnunk kell, vagy tudnunk lehet? Mondjuk mikortól alakult ez ki, jelenleg most milyen irányba tart, te, mint szakágvezető, ezt hogyan látod, hogyan ítéled meg? 96-ban jött létre az IDPA. Gyakorlatilag az IPSC-ből vált ki. Igazából bocsánat. Nem idehaza, ez Amerikában indult el. Ugyebár az elgondolás az igazából ott az volt, hogy ami eredetileg az IPSC volt, hogy ez a gyakorlati lövészet, az életszerű helyzetek, hát az IPSC szépen elment sportirányban. És hát páran úgy gondolták, hogy de van egy pár ember, aki igazából ezt a önvédelmi jellegű vonalat, vagy tényleg ezt a gyakorlati vonalat szeretné továbbvinni, és akkor létrejött az IDPA. Ez folyamatosan változott ugyebár az évek alatt. 2017-ben volt egy nagy változás, előtte igazából nagyon szubjektív módon lehetett néha bírózni, mert nem voltak hibavonalak, hanem az volt a szabály, a fedezék mögött kell lenni a lövő felsőtestének 50%-ának, lábak meg nem látszódhatnak ki. 2017 után ez már sokkal egyszerűbb lett, mert van egy hibavonal, ha benn vagy, ha nem vagy benn, nem vagy bent, lehet menni a büntetésnek. Van, aki ezt nem szereti, mert hogy ez sokkal jobb volt, mert szeretelni kell, stb. De igazából a bírók szempontjából, meg az értékelés szempontjából sokkal korrektebb ez a jelen pillanatban.
És itt az elmúlt 7-8 év megint elmentünk egy nagyon sportirányba sajnálatos módon, legalábbis sokan sajnálják. Emiatt például Amerikában nagyon sokan maradtak az úgynevezett tier 1-es klubmeccseken belül, mert ott egy kicsit más a légkör, a hangulat. A szankcionált mérkőzéseken már túl sok úgymond a prolövő, ez a sport ember. Érthető volt a változások egy része, szövetség is minden szövetség pénzből él, a nemzetközi szövetség is, minél többen fizetik be a tagdíjat, annál több a bevétel. Ilyen volt például a PCC divízió megjelenése a 2018 környékén, először csak próba jelleggel az első évben, aztán most már ott tartunk, hogy külön divízióként van, sőt idéntől már kötelezően tier 3, tier 4, tehát még egy Európa-bajnokságon is be kell engedni a PCC-ket. Korábban a matchdirektor döntése volt, hogy beengedem a versenyzőt PCC-re, vagy nem. Vannak ilyen divíziók, amit nem kötelező. Most már látszik, hogy nagyon szerettek volna jönni a PCC-sek is, mert azt mondtam, valószínűleg annyira lobbiztak érte, hogy nem mondták, hogy pontosan azt mondták, hogy nem lehet őket kitiltani, be kell őket engedni. Valószínűleg háttérben az volt, hogy azért gyakorlottabb matchdirektorok sem igazán szeretik a PCC divíziót, hiszen mégiscsak a sportág neve is az, hogy önvédelmi pisztolyos. Úgyhogy nem igazán lehet ezt belefogalmazni, hát Amerikában ez is belefér az önvédelmi pisztoly kategóriába. Ki tudja még náluk mi fél vele ebbe a kategóriába, és nehéz volna innen eldönteni. Hát várjuk a sörétes puskát. Igen, azért mondom, hogy bármi lehet igazából. Oké, tehát akkor elindultunk valahonnan korábban, ugye átvettünk egy nemzetközi vonalon kialakított szabályrendszert, és ezt meghonosítottuk itthon. Ez elindult valahol, és most meg ugye tart valahol. Te hogy látod ennek a jövőjét? Tehát ez úgy érzem egy kicsit, de lehet, hogy rosszul. Hogy mint hogyha neked ez úgy nem volna a kedvenced, hogy elment ebbe a sportvilágba, hogy te inkább a régebbi vonalat szereted jobban, vagy kedveled jobban, vagy az áll hozzád közelebb, vagy nem jól gondolom? Igazából én azt gondolom, hogy ez a sportirány nem mindenben jó. Tehát azok a lövők, akik tényleg az élvezetért lőnek, és azért lőttek az IDP-t, mert életszerű, ez egy kicsit, ők most hátrányba kerültek ezáltal. Tehát egy pro lövővel szemben, egy gyári lövővel, aki pláne nem sokra mész. Ettől függetlenül még mindig azt mondom, hogy ha jó a matchdirektor, jó a versenyigazgató, és jó, aki a pályákat tervezi, még mindig lehet nagyon életszerű, nagyon jó hangulatú pályákat csinálni, ahol nem arra mész rá, hogy akkor most a kiskapuk mit engednek, mint sport, és pont a sportlövők dolgát nehezíted meg vele. Semmi nem számít életszerűnek, azt gondolom, hogy sportról beszélgetünk. Tehát Magyarországon meg pláne, hiszen nincs önvédelmi fegyver az emberek nagy részének, tehát aki lővi ezt a szakák, az mind sportfegyverrel lővi. Más, mint Amerikába. Úgyhogy én azt gondolom, hogy igen, túlzásba sem szabad esni, amikor már nagyon olyan pályák vannak egy-két versenyen, hogy inkább IPSC-nek érzem, mint IDPA-nak, és így állsz, hogy igazából nem ezért jöttünk. Tehát néha az ember visszahúz a szíve, nem a hibavonal előtti, tehát a hibavonalat speciálisan én nagyon támogattam meg egyéb apró szabályokat. Igen, kerültek be olyan szabályok, amivel nem feltétlenül értünk egyet. Folyamatosan ugyebár a HQ-val az amerikaiakkal mi próbálunk egyeztetni, próbálunk módosításokat kérni, nem egyszerű, tehát ez nem egy olyan, hogy mi nekünk éppen most lejött a isteni szikra, és akkor írunk egy levelet, és akkor holnaptól igazatok van, meglátjuk, apró lépésekkel talán lehet érni változást. Azt gondolom, hogy nem rossz egyébként ez a sport, ez a játék, tekintsük így. 80%-a lövőnek én úgy gondolom, hogy azért jár bármilyen versenyre, mert élvezi a lövészetet, mert szereti a lövészetet, és 20% az, aki az éremért megy. Nehéz ezt csinálni egyébként, amit csinálsz, tehát hogy így benne ülni egy ilyen pozícióban, és akkor utána innen-onnan jönnek inputok, meg neked is van nyilván egy saját tapasztalatod, és azt mondod, hogy akkor most megkeresni vele valakit, hogy akkor most mi javasolnánk ezt, vagy azt nehéz ezt így csinálni? Most már azért nem, mert most hogy nem régi igazgató, mert itt igazából IPOC-nak, vagy hát hogy az amerikai földön ezt úgy hívják, hogy area koordinátor lettem tavaly május végén. Ezt fejtsük ki egy kicsit bővebben, hogy ez micsoda. Nemzetközi szövetségben vannak area koordinátorok, ugyan területi koordinátorok. Amerikán kívül ezt az IPOC-nak International Point of Contact, annak a rövidítése ez. Hívják. Igazából az a dolgot, hogy a régiódban
szervezett nagyobb szankcionált mérkőzéseket felügyeld. Ez a pálya jóváhagyásától egészen a meccs lebonyolításáig tart. És neked mi a régiód? Hát szűken összefoglalva a Balkán, igazából Magyarország és azon kívül még 8 ország, Moldova, Románia, Bulgária, Szerbia, Észak-Makedónia, Bosznia-Hercegovina, Montenegro és Horvátország, ami alám tartozik. Tehát akkor az nem csak egy országra koordinálódik, nyilván, hanem egy elég korrekt és szép darab. Igen, de én azt gondolom, hogy szerencsés vagyok, mert nagyon jó területet kaptam ki. Tehát mind hozzáállásban, mind hozzáértésben ott vannak a srácok a szeren, nagyon jó minőségű versenyeket szerveznek, nagyon jól fejlődnek, és akarnak tanulni. És ez egy nagyon fontos dolog, amikor az ember akar valamit csinálni, és én azt látom, hál' Istennek így a szakágom, illetve pontosabban a területemen belül, hogy megvan az egészséges verseny a szervezők között is. Tehát elmész egy verseny, mint versenyző, le akarod győzni a másikat. Ez akkor jó, hogyha a szervezőként is le akarod győzni. Jobbat akarsz csinálni, majd én megmutatom, hogy ezt hogy kell csinálni. Ha ezt teszed, akkor a versenyek egyre jobbak és jobbak lesznek. És annál több versenyző lesz, hiszen ha jók a versenyek, többen jönnek erre. Hál' Istennek azt látom, hogy a régiónban, hogy a srácok nyitottak, akarnak, nagyon jó mérkőzéseket csinálnak. Ebben az évben az én régiómban 8 szankcionált mérkőzés van. Úgyhogy abból 6 az enyémek. Mi az, hogy szankcionált? Szankcionált, mert ebben általában az emberek a rosszra gondolnak. Nem. Itt gyakorlatilag ez a szankcionált az ellenőrzött körülmények között van, amire már ami után már jogdíjat fizet, stb. A szövetség fele, és ugyebár itt már megkapott a szövetség azt a segítséget, ami jelen esetben az én területemen én, mint IPOC nyújtok, a pályajóvágyastól kezdve, ugyebár a verseny helyszínén, mint verseny elleni funkciót betöltve, a pálya átvételektől kezdve egészen végig kell felügyelni ezt a meccset. Tehát ilyenkor, hogyha egy ilyen hosszú hétvége van, mondják, hogy a bírók rongálnak egész nap. Hát arra a koordinátor ugyanezt csinálja, mert kim van egy kicsivel korábban, átveszi a pályákat, utána ugyanúgy a premeccsen meglövi a mérkőzést a bírókkal együtt, és akkor még ott van 2 napig, és nézi, hol lehet esetleg probléma, hogy lehet gyorsan megoldani. És tehát azért vagyunk ott, hogy segítsünk a szervezőknek, nem azért, hogy büntessük őket, vagy nem az a feladat, hogy most a sziba, és akkor most karóba húzzuk, hanem gyerekek, figyelj, ha ezt így csinálod, akkor gyorsan megoldjuk, és haladjunk tovább. Az a lényeg, hogy a versenyző ne érezze azt, hogy bármi probléma van. Tehát olyan meccset nem lehet szervezni, ahol nem lesz valami probléma. Lehetetlen. Csak ez az improvizál alkalom, az elhárít, hogy old meg, versenyző ne lásson bele semmit, még a következő alkalommal megtanuljuk, hogy ez miért nem volt jó. De ez egy nagyon komoly felelősség akkor, hogy te így az elején átvenni, meg mit tudom én átrakni ezt az egészet, végigcsinálni, tehát azért ez egy korrekt. Hogy van így időd magadra, hogy ennyi minden van a hátad mögött? Hát nem sok, próbálok úgy csipkedni innen, onnan, amonnan, ugyebár vinni a klubot, mellette vinni itt a szakáglat, illetve hát tavaly óta vinni ugyebár a régiót, az elég időigényes. Igen. Tehát a szerencsé az, hogy ugyebár a munkám a hobbim, tehát igazából nem úgy élem meg, hogy úristen, most nekem ezt meg kell csinálni. Sok minden nem változott egyébként, mert korábban is azért én, hát főleg itt a Covid alatt, amikor baromira ráértünk mindenre is, akkor azért azon 40-50 meccs között mentünk évente versenyezni jobbra-balra. Hát most kicsit kevesebb van, viszont több ugyan nagy meccs, amire kiutazom. Tavaszi-őszi szezon van, ugyebár nyáron nem nagyon vannak meccsek. Néha próbálok kijutni a saját régiómon kívülre is, hogy ne csak dolgozzak, hanem néha csak úgy lőjek, tudod, az nem mindig sikerül. De igazából télen, meg így a nyári szezonban próbálok olyan időszakot lecsípni, amikor hagyjatok békén, ne keressetek. Tehát... Azt hiszem, ennyi dolog mellett meg is értem ezt a dolgot igazából, hogy ezt miért gondolod így. Hoztál magaddal egy pár dolgot, mit kell tudnunk róluk? Hát igazából ugyebár önvédelem pisztolyos lövéssportágról beszélünk, az elsődleges fegyver, ami belindult a sportág, az a maroklőfegyver volt. Igazából, hát ez a modell, ugye az egy P10C, hogyha egy gyári kivitelt nézzük, hogy kivesszük a dobozból, kicsomagoljuk, az egy CCP, egy kompakt divízió, vagy egy gyári szolgálati fegyver, egy SSP divíziónak megfelelő fegyver. Igazából Hány divízió van, Barna? Bocsánat. 80 összesen, amit értékelünk, és azon felül van még igazából egy ugye SPD,
valakinek nem megfelelő felszerelése van, de mondjuk lejön, hogy első 3 versenyen kipróbálni, akkor úgymond értékes nélkül eljöhet és játszhat egyet, de később azért muszáj beszerezni, hogyha valamit akar, de effektív az a 9., ezt kizárólag klubmeccseken engedélyezik, tehát nagy meccseken ilyen nincs. És van olyan, hogy mondjuk rendőrök, vagy katonák, vagy navosok, vagy bévések indulnak el valahol, és ők az ő általuk birtokolt lőfegyverrel mennek neki egy ilyen történetnek? Elvileg lehetséges, sőt, igazából az IDP a lehetőséget biztosít arra, hogy saját felszereléssel dolgoznak, és nem csak a pisztolyról beszélgetünk, teljes felszerelésről. Itt ilyenkor előírja, hogy ha te rendőrként veszel részt, egyenruha, és nem csak az, hogy lerakod a bilincset, mert nehéz, akkor minden rajtad van, tehát azt a felszerelést kell viselni. Ilyenkor természetesen ugyebár IDP-vel alapból a fedőruházat kötelező, ugye nem mindenhol vannak texas szabályok, hogy nyíltan az utcán sétálsz fegyver az oldalon. Ugye fedőruházat kötelező, ilyenkor a fedőruházat elhagyható. De, és lehet őket külön értékelni. Mármint azoknak, akik egyenruhában dolgoznak. Igen. Ez kizárólag tier 1-es meccseken, klubmeccseken engedélyezett. A tier 1 az a klubmeccs. Az a klubmeccs, igen. Ott nincsen minősítés? De van minősítés. Mindenhol van minősítés, csak az, más. Na, hogy mondjam, tehát minősítés nincsen. IDP-ban standard minősítő versenyek vannak. Tehát ugye különböző fokozatok vannak, marksman, sharpshooter, expert, master, és a nagymester. A nagymestert az világbajnokságot kell nyerned, és akkor adják. Tehát az nem olyan egyszerű, hogy te csak úgy meglövöd. Pár lőszer. Igen, azért abban van teljesítmény utána mögötte. Ezeket a minősítéseket te standard 25, 72 vagy a PCC esetében 54 lövéses minősítő versenyeken tudod meglőni. Tehát magyarul PCC, amit most az előbb mondtál, 54 lövés, tehát olyan versenyen vesz részt, próbálom helyre rakni a dolgot, igen, ahol 54 darab lövést kell neki. Igen. Ez a minimum? Nem, az kötött. Ja. A standard meccsek, tehát a standard minősítő meccsek mindig kötött lövésszámmal mennek. PCC-ben most már PCC-vel meg lehet lőni most már 25-ös, illetve 72 lövéses is. 25 lövéses mindenki azt mondja, 25 lövéset, így megcsináljuk. Hát nem. Tehát bármennyire furcsán hangzik. PCC-vel? Vagy mindegy. A legnehezebb minősítő a 25-ös. Ott nagyon kevés a hiba lehetőség. PCC-nél olyan időablakok vannak, hogy 2 másodperc. Tehát lősz 2 mellé az egyes zónába, és rögtön egy szinten lejjebb vagy, és ilyen 19 másodperc fölött nagyon minősülsz. Tehát azért húzni kell neki. Úgyhogy nem egy egyszerű mutatvány. Maga a normál klubmeccsek nemzetközi szinten nem adnak minősítést. Szankcionált meccsek tier 2, tier 3, tier 4, tier 5 a világbajnokság, azt Amerikán kívül sehol nem lehet megszervezni egyelőre. Ott abban az esetben lépsz minősítési szintet, hogyha a szabályrendszernek megfelelően a 5, 9, stb. Ilyen lépcsőzetesen sportversenyzőt magad mögé utasítottál, azonos vagy magasabb szinten. Ez úgy a match bumpot kapsz, és akkor ennek az a célja, hogy ne legyen az, hogy valaki egy master lövő mindig csak marksmanra belépő szintre meglövi szándékosan minősítés, és akkor hozza ott a díjakat, mert van egy összesített értékelés, van egy összesített értékelés, és van mindig van eredményhirdetés, úgymond kategóriákban is, minősítési kategóriákban is. Így gyakorlatilag eléred azt, hogy a kezdőversenyző nem a mesterekkel versenyzik vele is összesítettbe, de ő külön, hogyha a kezdők között te voltál a legjobb, úgyhogy érmet fogsz kapni. De ez tök jó, ez így nagyon jó. És ilyenkor mondjuk, amikor az úgynevezett 24 lövéses van, akkor neki 25, lehet, abban lehet neki egy tárba ez, vagy pedig ez neki külön előírás, hogy külön tárba igazából annyi van, hogy ez 4 részfeladatból áll, és a harmadiknál van egy tárcseréd. Tehát nem igazából így nem úszod meg azt, hogy tárat cseréljél. Nem úszza meg, ez benne van a mutatványban. Ugyebár PCC-nél nálunk is van ilyen szabályozás, ugyebár elvileg most már a B-kategóriás PCC-k azok csak 10-es tárral mehetnek, illetve hát a régi B7-esek, még a 30-as vagy nagyobb kapacitásos tárakat is vihetik. Amerikában meg aztán államonként lehet eltérő ez, és például emiatt van egy úgynevezett PCC 10 divízió, ami csak 10-es tárral mennek a PCC-k. Jézus jó Isten. Nem nagyon szokták használni, jegyzem, meg csak Európában nem nagyon találkoztam ezzel. Jó pofaját ez a PCC, mert ugyebár idéből 18 lövés a maximum lövés egy pályán.
Tehát ezzel nagyjából olyan érzés, amikor bemész, főleg aki pisztoly előtt korábban, mint hogy a God módot bekapcsoltad volna, az a soha ki nem fogyótár, és még van egy. Tehát jó játék, funny, teljesen más mozgást igényel, ugyebár egy PCC, mint egy pisztoly. Abszolút. Nagy hátrány jelen pillanatban, hogy ellentétben mondjuk az IPSC-vel, ahol elmész egy versenyen délután meglövött pisztollyal, délután meg mondjuk PCC-vel, ezt itt nem teheted meg, mert azt mondják, hogy már bejártad a pályát, és ugyebár ismered a pályát, tehát effektív előnyöd van, és ez csalásnak minősül. Nem értek ezzel a részével most 100%-ba egyet, de majd talán ebben is lesz egy kis változás, ez speciálisan nem biztos, hogy tiltanám, más mozgás, más gondolkodást igényel egy pisztoly. Ugye a P10C, ami még kim van az asztalon, amit elkezdtünk, ugye a SSP CCP divízió, ez ebbe a felszereltségbe, ugyebár most egy Carry Optic divízió, 2018-19 környékén jelent meg ez a divízió, kezdetben csak úgy hívtuk, hogy gazdag öreg vakok divíziója, mert mind a fegyver is elég drága volt, mind hozzá az optika. Az optika is, igen. Úgyhogy igazából volt 3-4 versenyző, maximum egy versenyen, mert nem terjedt el. Most nem így van. Most már a harmadik legnépszerűbb divízió lett közben, így a nagy versenyeken, ahogy nézem, az SSP még mindig az első, utána jön az ESP, a módosított szolgálati pisztoly, bár igazából ESP az, ha már cserélek egy rugót benne, vagy akár a szánt érdesítem, ahhoz nem nyúlhatunk hozzá SSP-ben, már rögtön, vagy billentyűt cserélek benne, ebben speciál szerintem még a gyári billentyűm van, akkor rögtön módosított pisztolyszolgálat kategóriába, a divízióba kerül a fegyver. 2023 óta a fegyverlámpát is rá lehet rakni, korábban tiltott volt, mondani, csősúlynak számított, de hát sokan jelezték, hogy nagyon sokan használnak az önvédelmi fegyveren is, akinek van, miért ne, és akkor az, ha belefér a divízió súlyhatárába, illetve a dobozba, van minden divízióhoz megadott fegyver méret, igen, akkor hajrá, semmi akadály nincs a mutapálynak. Ez egy ilyen guncheck, ez egy ilyen procedúra, mielőtt a verseny van, hogy belerakják a dobozba, és megnézzük, hogy elfér benne, vagy nem? Kismeccseken nem kötelező. Mi a kismeccs? Klubmeccseken nem kötelező, szankcionált meccseken tier 2-nél től kezdve kötelező a gun és equipment check, tehát a felszerelés ellenőrzés, ebben benne van az öv. Ehhez majd most vezetünk be egy újfajta szerszámot, mert mindig szenvedték itt a méricskéréssel a srácok. Az most elsütő erőt? Vagy mi? Nem az elsütő erőt igazából. A fegyverhez van egy doboz, az egyszerű, meg egy mérleg. Az a kettő nem hazudik, ha belefér. Bár láttam már olyan próbálkozásokat, amikor majdnem, hogy a fémkeretes doboz meghajlott, mert úgy tolta bele, hogy és mondta, belemegy. Hát mondom, persze, hogyha megerőszakolom, akkor bármikor, de ez így nem volt korrekt, úgyhogy azt nem engedtük tovább így. Felszerelés ellenőrzéséhez csináltunk most egy olyan eszközt, ugyebár meghatározó, hogy milyen messzire állhat el a fegyver a testtől, ami azt ellenőrzi, illetve az övvastagságot, illetve az övszélességet tud vele nagyon gyorsan leellenőrizni, még a verseny kezdés előtt. Általában ezt a 3 dolgot az első pálya előtt, az első lövéset megcsináljuk. Arra legtöbb esetben, hogy 200 lövőtte, vagy 100 lövőt akár reggelte, hogy gyorsan mindenkit leellenőrizni, nincs lehetőség. Szokott lenni úgynevezett kronópálya. Igen, ez tier 3-tól kötelező. Mint az IPSC-ben, nem? Mint az IPSC-ben, csak annyi, hogy az IPSC-ben szúrópróbaszerűen itt nálunk mindenki oda megy, mindenki meglövi, mindenkit leellenőriznek, és akkor ott van egyben a gun check is, ahol viszont a súlyt meg a méreteket ellenőrzik. Illetve, hogyha fegyverlámpával mész, akkor például azt is, hogy működik a lámpa. Mert annantól kezdve, hogy ez nem működik, az viszont csősúlynak minősül. Tehát működő lámpának kell. És akkor levetetik, és azt mondják, hogy tedd el, vagy azt mondják, hogy ki vagy zárva. Mert te úgy mentél oda. Jó eséllyel ki vagy zárva a versenyből. Tehát a fegyvert kizárjuk, téged is kizártunk. Értem. Tehát, hogyha elfelejti berakni az elemet, vagy lemerül az elem, és ő nem vette észre, hogy lemerült az elem, és úgy megy oda, akkor az szívás. Ellenőrz. Mindenki a saját felszerelésére. Oké, fegyverekkel kapcsolatban mi a tapasztalatod? Ezt ugye nem beszéltük meg előre, de ha már itt vannak, akkor nem menjünk el, te P10-ről hallottunk hideget, meleget. Egyéb forrásokból neked mi a tapasztalatod? Nézd, én ezt használom most már 2018 óta. Igazából van belőle 3 darab. Én elégedett vagyok. Nekem nem volt vele soha problémám. Nagyon minimális módosítást mindig csináltam rajta. Első az a helyretoló rugócsere volt, második egy ütőszeg rugócsere. Most a legújabb heppem az volt, hogy próbáljuk a billentyű cserét. Én nekem jobb lett, mert kicsi kacsóm van, úgyhogy kényelmesebben elérem, jobb a profilja a billentyűnek. Alapvetően szerintem egy megbízható jó cucc. Én nem cserélném le. Tehát vannak a piacon ennél jobb fegyverek. Most például, ami tavaly kijött
vagy idén, nem is emlékszem már rá, vagy tavaly össze, vagy idén évelején, ez a CZ, tavaly jött az ki. CZ-nek a Shadow 2 kompakt. Ugyebár rövidebb lett, alumíniumtokos és rögtön belefér az IDPA-ba is, egy nagyon jó versenyfegyvert készített a CZ ezáltal. Idén például a Kokaira, a National, a CZ, illetve a Harmonia 91 volt a szponzor, és egy ilyet ajánlottak föl, pontosabban ennek az önvédelmi verzióját, mert ugye a sportfegyver az biztosítóval van szerelve, viszont cseheknél annyira elterjedt már ez a típus, hogy jelezték, hogy tök jó, hogy biztosíthatjuk, csak ugyebár reggel, amikor otthon az önvédelmét betöltöd, és csőre húzod, akkor feszteníteni kéne, és hát otthon azért elég macera leengedni a kakast kézzel, úgyhogy igazából a biztosított egy fesztenítőre cserélték le. Innentől kezdve ideális önvédelmi fegyver, hiszen a súlya az talán 80 grammal nehezebb alapból, mint egy műanyagtogos P10C-nek. Schmeisser? Schmeisser? Schmeisser a Schmeisser. Schmeisser. Tehát én nekem van ez a PCC-n, van egy karabélyom is, mind a kettő ugyanaz a típus. Mármint a Schmeisser mind a kettő. Mind a kettő Schmeisser, én nem cserélnék, tehát egyrészt a hazai importőrrel én nagyon jó viszonyt ápolok. Gyanús, hogy a Szerzsolti féle Bessát lesz, hiszen ott van rajta. Vajon ki lehet az igen a Bessátról beszélünk. Igen. Én azt gondolom, hogy Zsoltihoz bármikor oda fordulsz, hogy figyelj, ezt kéne, azt kéne, amaz kéne. Egy jó szakember egyrészt megszerzi, másrészt el tudja mondani, hogy mit miért, és mit miért ne. Tehát, hogyha én ezt találtam ki, figyelj, és elmondja, hogy miért nem javasolja, vagy hogy miért javasolja te mást. Van, aki ezt zokon veszi, hogy mit gondolsz, hogy nem tudom. Én hallgatok rá, mert ebben ő jobb, mint én. Világos. És igazából egy percig nem bántam meg. Ez igazából egy ilyen félévedig szponzori támogatás volt részéről az Egyesület felé, hogy minél többen kipróbálhassuk, úgyhogy ez nem az enyém, ez egy egyesületi darab, másik pisztoly az enyém. Igazából azóta nem tudom hányan voltak már nála az Egyesületből, hogy akkor egy ilyet akarunk, nem feltétlenül ilyen színben, mert hát ugyebár vannak kiragaszkodik a szép színes fegyverekhez, én szerintem a fegyverszíne fekete, de ez részletkérdés. De megbízható és jó. Megbízható és jó, úgy építed, hogy akarod, ugye ebben én nekem nem volt, ezzel sem volt akadályom, a karbantartás kérdése az egész. Azt gondolom, hogy ha valaki nem vigyáz a felszerelésére, akkor előbb-utóbb probléma lesz. Persze műszaki akadályok bármikor lehetnek, bármelyiknél. Persze, technikai sportról beszélgetünk, de azt gondolom, mind a kettő egy rendkívül megbízható fegyver a maga nemében. A lőlapokat nem akarom nagyon feszegetni, mert szerintem ezek viszonylag egyértelműek. Ugye van egy no-shoot célunk, vagy nem tudom, hogy mondják az IDPA-ban, és no-shootnak. No-shoot, vagy non-treat. Meg van egy olyan, amelyeket ugye támadni kell, nyilván annak is megvannak a felületei, egyebek, szóval igazából nem akarom ezt ecsetelni, ez körülbelül adja magát, meg ezt az interneten meg is tudjuk nézni bármikor. A kérdés az, hogy ennyi tapasztalattal a hátad mögött egyesületi vezetőként, szakágvezetőként, és ez miatt az éria vezetőként is, mi a jövőképed az IDPA-ról? Te hogy látod ezt? Hát igen, ez egy gyönyörű kérdés volt. Nem könnyű. Én azt gondolom, hogy elég nehéz időszakban vettem át a szakágat. És nem szövetségi szempontból, mert igazából a szövetségtől a szakág minden támogatást megkap, mind anyagilag, mind egyéb területen, bár azért voltak néha vitáink a vezetéssel, de azt gondolom, hogy ezek konstruktív viták voltak, tehát az meg előre mozdítja a szövetségre gondolsz vezetés alatt? Szövetsége, a hazai szövetsége. Tehát mindig voltak nézeteltérések, mindig is lesznek, vagy véleménykülönbségek igazából. Ha meg tudjuk beszélni, és meg tudjuk oldani, akkor ez jó, és előre mozdítja a szakágat, meg a versenyeket, meg mindent az IDPA-val kapcsolatosan. Régiós szinten én úgy látom, hogy növekszik. Vannak nagyon erőteljesen fejlődő országok, ahol hát kicsit fogalmazunk, hogy nem magyarosan dolgoznak, mint nálunk, mert például Szerbia 2022-ben 60 darab IDPA lövővel rendelkezett, most 360-380-nal. Ennek az oka, hogy ott külön szövetség van például az IPSC meg az IDPA, viszont a két szövetségvezetője összefogtak, elkezdtek együtt dolgozni, nagyobb mérkőzéseket nem szerveznek egymásra, segítik egymás munkáját, és a lövők is belátták, hogy nincs az, hogy ez rossz, az meg jó lövésport van, aki szeretné csinálni, itt egy plusz lehetőség. Na, ez egy fontos kérdés volt egyébként. Aki elmegy bármilyen lövészversenyre, például Szerbiába, ha lemész, ott nagyon sok olyan nagy verseny van, ahol a dobogón 30-40%-a volt ipsilő. Vagy aktív ipsilő. Ugyanúgy oda is meglövi ezt a versenyt. Neki ez egy gyakorlás lehetőség. 2024-es Európa bajnokság, ami itt volt Fóton,
ott például az SSP divízióban volt szerb IPSC világbajnok volt. Mondjuk azért azt tegyük hozzá, hogy az IPSC és az IDPA között azért elég nagy a hasonlóság. Oké, hogy vannak különbségek, meg minden, de azért, hogy mondjam, könnyebb egy IPSC-ből megtanulni az IDPA-nak a szabályrendszerét, és alkalmazva azokat végiglőni egy pályát, mi megint másabb a szituáció egy pontlövő esetében, aki mondjuk ezt annyira nem vágja. Hát igen, a pontlövészetnél ugye a statikus helyzetből igen. Meg kellene tárat cserélni, előre mozogni, visszamozogni, sok minden mást is. Igen. Ugyebár én azt szoktam volt mondani, amikor valaki elkezd lőni, hogyha elkezdesz mondjuk gyors pontszakák, szépen megtanulsz pontosan lőni. Elmész steel change-ezni, megtanulod a fegyverrántást, a céláthelyezést, mindegyik más skilleket fejleszt. Elmész IDPA-ra, hát ott már megtanulsz, úgy nulláról indulsz, ott is azért megtanulsz pontosan lőni először, aztán fegyvert elővenni, tárat csinálni, és szépen fölépül ez a dolog. IDPA-t, aki elkezd, és nagyon sokan azért kezdik el az IDPA-t, mert olcsóbb, mint az IPSC. Tehát ne felejtsük el, hogy egy IDPA verseny, egy ilyen klubmeccs, az 60-70 lövés. A felszerelés, maga a fegyverek is olcsóbbak, mert nem a pro fegyvereket kell, sportfegyvereket kell megvenni. Veszel egy Glockot, egy P10-t, 250-300 ezer forint el tudsz indulni, és tudsz játszani. És igazából maga, hogyha nagyon több olyan embert is meg, aki igazából IDPA-ból megy át utána ipsit lőni, mert azt mondja, hogy nekem ez tetszik, én még többet akarok lőni, megengedheti magának, és akkor átmegy oda is. És lövi mind a kettőt. Tehát igazából én nem tennék különbséget, jó, mondani így a szakak között, melyik a jó, melyik a nem jó. Mindegyikben van jó, mindegyik más. A speciált mondjuk a PCT divízió az, ami az IPSI, meg az IDP, az ott ugyanaz, mert ugyanúgy nem kell fedőruházat, ugyanúgy tárazhatsz, minden ugyanúgy megy. Alapvető különbség talán a célek megtámadás sorrendje, ugyebár ITP-ból közelről távolra, vagy fedezéknél szeretelve dolgozol, IPSI meg amit látsz lövöd. Hazai bajnokságok, Hungarian National Championship, vagy ha úgy tetszik, magyarosan OB, tehát ugye ez most Fóton volt legutoljára. Igen. Milyen volt? Milyenek a tapasztalataid? Vagy a visszajelzések, visszacsatolások? Visszajelzések csak pozitívak voltak az idei évben, hál' Istennek. 2019-ben szerveztem én először Nationalt, utána 2022-ben. Hát az elmúlt 3 évben mondtam, hogy nem vagyok hajlandó. Tehát vannak más klubok, mindenkinek meg kell adni a lehetőséget, mondom, hogy lehet pályáztatni szövetséget, de igazából örültem, ha találtam valakit, aki bevállalja ezt a fogalmazunk nem könnyű munkát. Laci az meg szereti az ilyet. Laci szereti, fogalmazunk úgy, hogy én átérzem az összes szervező helyzetét, tehát tudom nagyon jól, amikor elkezdjük szervezni, akkor szépen lépésre haladunk, és az utolsó 2 hét szokott az lenni, hogy soha többet az életbe én nem fogok ilyen hülyeséget csinálni, hogy még egyszer nekiálljak. Véget ér a verseny, mindenki mosolyog, mindenki jó hangulatú, és következő héten neki kell szervezni a jövő évit. Ezzel elmondtad a lényeget. Igen, tehát ez kell egy megszállottság, hogy miért csinálod, és miért állsz neki. Én azt gondolom, hogy az idei az jó volt, nem csak hazai szinten nézve, hanem nemzetközi szinten nézve. Azért mondom, hál' Istennek nagyon erős versenysorozatok vannak, versenyek vannak a régióban, akár most idén volt a Croatia Open, utána a Serb National, utána volt a Bosnyák National, azt követtem most hétvégén van a Balkán kupa, oda fogok utazni, utána egy héttel később megyek Olaszországba, de csak lövőként, hál' Istennek, most szórakozni megyek, aztán Románia, és akkor végül megint lesz egy Szerbia, ahol dolgozni fog, és megint egy szórakozós Svájc, de hál' Istennek én a saját régiómra azt mondom, hogy ez az őszi szezon is erős lesz, tehát érdemes beülni az autóba és elutazni. Egyrészt azért, mert nagyon jó helyeken vannak ezek a versenyek, tehát Boszniában például Szarajevó az minden pénzt megér, tehát fantasztikus hangulata van a városnak, meg magának a versenyeknek. Gyönyörű helyen van, lőtér a hegytetőn, gyakorlatilag belátod a teljes völgyet, és maga a város is olyan, hogy érdemes. Szerbia szintén fantasztikus lőtereik vannak, világbajnokság rendezésre alkalmas lőtér épült 2-3 évvel ezelőtt ott Belgrádtól 20-30 km északra, és nagyon jó versenyeket rendeznek, rengeteg szektor van, tehát én várom a csodát, próbálunk oda vinni egy Európa-bajnokságot, dolgozunk rajta, nem egyszerű, hogy a 2028 évi az ott legyen, van némi ellenszél,
olaszok bejelentkeztek megint, mert ők még csak 2 szerveztek, de igazából 3, de hát most ők akkor is akarnak. Értem. Tehát nehéz velük boldogulni, de igazából az olasz a legerősebb idéppel nemzet, több mint 2500 lövőjük van. Ettől függetlenül úgy gondolom, hogy mindenkinek meg kell adni az esélyt, és abszolút. A szerbek megfejlődtek annyit az elmúlt pár évben, hogy igenis megérdemlik, és megvan az a háttértudás, és még van 2-3 évig, úgyhogy még jobbak lesznek, úgyhogy oda kéne vinni. Hát a saját régióm fele húz a szívem azért. Hát az adja magát azért. A Magyar Nemzeti Bajnokságon magyar versenyzőkkel kapcsolatosan olyan eredmény született-e, amit azt mondanád, hogy figyelj, én ezt kiemelném? Hát megmondom őszintén, hogy ha a Magyar Nemzeti Bajnokságról kérdezel, azt sem tudom, hogy ki mit nyert most hirtelen, de azt gondolom, hogy mind a Solda Zoli, mind a Molnár Kristóf, mind Kató Peti hozták azt vagy Győri, vagy akár Győri Viktor a saját divízióba hozták azt a szintet, amit úgymond mondjuk, hogy elvárunk. Tehát én azt látom, hogy mindegyik sportlövő, itt ugyebár a Solda Zoli, a Győri Viktor és a Molnár Kristóf, mondani, az én lövőm. Nem az én tanítványom, ez a saját maguknak köszönhetik, hogy erre a szintre eljutottak. Mondjuk, hogy én odaraktam azt a hátteret, hogy van hol edzeni nyugodt körülmények között, tehát a hátteret én biztosítottam. Ez szerintem egy elég jó dolog, de ők maguktól értékel ezt, amit kellett. Kató Peti, szinte, ő nem az én lövőm, vagy Győri klubban igen, van. Tisztában vagyok. És viszont a Peti is az elmúlt pár évben rengeteget fejlődött, nagyon szépen lépkedett előre. Az elején ugyebár nagyon sok az összes hazai meccsen a gyári szolgálati divíziót vitte, tehát mindenkit elvert. Nagy meccsekre elkezdett kijárni, akkor kicsit volt egy visszaesés, mert ugyebár hirtelen a 6-7 pályás kis meccsekből itt 12 pálya volt, és meg kellett neki is tanulni azt, hogy más a koncentráció, második ebbe osztani az erét, de ezt nagyon jól abszolválta ezt a feladatot, és most már ő is ott van a dobban, úgyhogy én remélem, hogy ők azért a következő szezonokban is még bőven hoznak érmeket és dicsőséget így nekünk, fogalmazzunk így. Tavaly 3 Európa bajnokot adtunk ennek a szövetségnek, úgyhogy azért az nem volt egy rossz mutatvány, meg azért meg idehoztunk egy sikeres Európa bajnokságot. Nem volt könnyű meló, még egyszer nem csinálnám végig, de egy utólag minden szép. Értem. Miért úgymond hasznos ez a szakák? Tehát te kinek ajánlanád ezt a szakágat? Hogy ezt lője ezért? Az, hogy aki szeret lőni, jöjjön és élvezze és játszon. Ez egy jó kis játék. Tehát a biztonsági szabályok betartása mellett persze természetesen. Aki szeretne egy kicsit dinamikusabban, nem statikusan mozogni, de tényleg az, amit szoktam mondani, túl drága neki az ipsi, az kezdőnek ide jön. Meg tudja tanulni, megtalálja. Jó a hangulat, jó minőségűek a versenyek, jó a közösség, és ez nagyon fontos. Ide elmegyünk egy versenyre, gyakorlatilag reggeltől estig végignevetjük a napot, és jól érezzük magunkat. És ez a lényeg egy versenynek. Jó, van akinek az is számít, hogy 1, 2, 3, van aki meg csak az, hogy lejöttem, ott voltam a haverokkal, és szórakoztunk egy jót. Igazából fogalmazunk, hogy én kicsit így állok hozzá a dolgokhoz. Tehát tök jó dolog, ha fönnáll az ember a dobogón, de el tudom viselni, hogy éppen így nem logérem a nyakamba. Világos. Nehezítik valamilyen fajta kihívások, tervezési, szervezési nehézségek a munkádat a mindennapok során? Hogy érzed? Igazából a klubmeccsek szempontjából nem. Szakák szinten nem egyszerű a mutatvány dolgozni, mert olyan sok klubot kell koordinálni. Nem mindig könnyű kiegyezni a lőteresekkel, ugyebár nincs saját lőterünk, igazából ahol nagy, komoly versenyeket lehetne szervezni, és hát legtöbbször a lőtér probléma van. És akkor egyeztetés, hogy na, mennyi az annyi, hozzuk ki, magyar versenyzők azok rendkívül árérzékenyek, fogalmazzunk így, leginkább akkor, hogyha Magyarországon kell versenyezniük, mert ugyanazt a pénzt nagyon szívesen kifizetik Olaszországban, mert az Olaszország, az más, az, hogy egyébként utazási költségem megszállással, meg minden együtt 3-szor annyiba kerül, mint hogyha csak ide jön egy ugyanaz, de hát az Olaszország, vagy bármelyik másikat mondhatnám. Kicsit a régióm többi országban azt érzem, hogy ott sokkal jobban összetartanak a klubok. Tehát, hogyha van egy national, ott
a helyi bírókból is túljelentkezés van, hogy ott lehessek, és csináljuk, és közösen, mert most megmutatjuk, hogy jobbak vagyunk, mint a többiek. És ez egy kicsit Magyarországon mindenki külön utakon jár, és nehéz összehozni a csapatot. Nem mondom, hogy lehetetlen, csak nagyon nehéz. Ez egy általános probléma talán, nem? Én azt gondolom, hogy igen, ez a magyaros hozzáállás. Igen. Meg. Mint a gulyás. Igen. Néha úgy érzem, hogy kinti országokkal, kinti klubokkal sokkal könnyebben szót értek, amikor mondom, hogy ezt így kell csinálni, és elmondom, hogy miért, és oké, és megcsinálja, figyelj rá, itthon nem mindig, itthon először mindig majd én tudom. Nem mindenhol, most azt gondolom, az elején ez jellemző volt, most a utóbbi 1-2 évben azért jellemzően könnyebb dolgom van, mert még akik ellenem szavaztak, úgymond azok is azt mondják, hogy figyelj, igazad van. Nem szeretjük a stílusodat, de igazad van. Tehát... Ez a 10 millió szakember országában. Igen. Már mástól hallottam évekkel ezelőtt, és az azóta is állja a helyét. Teljesen mindegy, miről beszélünk. Ha P10C hibáról van szó, akkor azért lesz szakértő. Ha Schmeisserről van szó, akkor azért lesz szakértő. Tudod, mindig élt valami, ha a csészéről, pohárról van szó, bögréről, akkor azért lesz szakértő, tehát mindig van valami. Tehát ez sajnos ilyen. Ez egy hazai. Nem is tudom mi ez, fűszer, vegeta, nem tudom micsoda. Oké. Melyik eredményedre vagy a legbüszkébb, és miért? Hát igazából én nem tartom magam kiemelkedő sportolónak, és valószínűleg a HQ sem, mert általában a régi igazgatót azt nem az élsportolók közül nevezik ki, hiszen az arra koncentrál. Én magam elsősorban klubvezetőnek, illetve hát versenyszervezőnek tartom, és igazából itt van az, amire büszke vagyok, hogy ide tudtam hozni egy Európa-bajnokságot, és színvonalasan, magas színvonalon meg is tudtuk rendezni. És ez egy nagyon jó visszacsatolás volt. Ez igazából volt egy ilyen bakancs listám nekem, hogy na akkor megcsinálunk egy országos bajnokságot, aztán megcsinálunk egy Tier 3-as versenyt, aztán idehozunk egy Európa-bajnokságot. És ebben benne volt az, hogy majd ki kell menni a világbajnokságra dolgozni, bírózni. Mert hogy még azt is csinálod? Hát eleve bíróként kezdtem el ezt az egészet, ugyebár a versenyszervezés az, hogy matchdirektor legyél, a nemzetközi bírói vizsga kell. Tehát minimum egy safety officer, bizonyos szint fölött már vezető bírói vizsgát kell tenned, ezt 2 évente meg kell újítani, tehát nem csak az, hogy egyszer megcsináltam, ez nem egy rossz dolog egyébként, mert nem egy, mondjuk a vezető bírói, ez már nem egy könnyű, a sima bírói 2 éven újítani 10-15 percet ezt, tehát kitölteni, tehát nem egy bonyolult dolog, viszont rá kell készülni, ott kell lenni fejben. Én azt gondolom, hogy ha bíró vagy, akkor szeretni kell azt, amit csinálsz, és abban is a legjobb akarsz lenni. Tehát nem azért vagy ott, hogy majd most én nekem rossz napom van, és akkor most mindenkivel kiszúrok, mert hát igen, ismerjük ezt. Te azért vagy ott, hogy segíts a lövőt, és a biztonsági szabályokat betartasd. És egy jó hangulatú, jó meccs legyen. Tehát ha jó bíróid vannak egy versenyen, fél siker. Tehát és most nem csak arról beszélgetünk, hogy jó ismer a szabálykönyvet, hanem olyan a hozzáállás, olyan mentalitás, hogy jó hangulatot tud csinálni az öbölbe, ahol dolgozik. Van esetleg olyan sportársad, akire mondjuk büszke vagy? Akire azt mondanád, hogy figyelj, én büszke vagyok rád, mert mit tudom én, elfogadtad azokat az itinereket, amiket én annak idején mondtam. Ez az egyik kiindulási pont, de nem muszáj ennek lennie, tehát nyilván lehet olyan is, akire mondjuk én nem tudnék egyet mondani, tehát előbb említettem 4 nevet, ugyebár a Kató Peti, Sajda Zoli, Győri Viktor, Molnár Kristóf. Ugye nemzetközi szinten ők azok, bár Pap Józsi is egyébként gyönyörű eredményeket hoz ESP divízióba, úgyhogy őt is említhetném akár. Azt gondolom, hogy nagyon sok kiváló sportolónk van, aki szívét, lelkét, idejét, pénzét belerakja ebbe a sportba, ugyebár Magyarországon azért a nagyon kiemelkedő szponzori támogatás nem jellemző, tehát nincsenek lőszergyáraink, nincsenek fegyvergyáraink. Néha vannak kivételek. Néha vannak kivételek, igen, tehát azért hozzátenném, de ez is inkább ilyen klubszinten egyszerűbb összehozni. De nagyon nehéz olyan menni, hogy srácok, itt van egy sportolom, Európa bajnok, ilyen bajnok, olyan bajnok, kéne neki 2 millió forintért lőszer idénre, hogy ha gyakoroljon, ennyi pénz, és akkor adunk neki 5000 darabot, és akkor harmadik hónaptól mit csinálunk? Tehát megfedbed meg. Tehát nem könnyű szponzorokkal dolgozni. Nekem szerencsém van, tehát nekem volt már versenyem, a Frommer Kft. Volt a támogatója, a Frommer kupának volt a CZ kupa, ugye a CZ és a Harmónia állt be mögénk. Ő végigkísért gyakorlatilag az Európa bajnokságon is. Szerzs volt, mint klubszponzor, ugyebár ezzel a Schmeisserrel azért sokat segített, hogy az elsrácok egy kicsit a PCC divízióra is rálássanak. Vagy a Brave Bullet mondjuk másnak. Például. Tehát vannak Úgyhogy
úgyhogy én igazából szerencsés vagyok. Folyamatosan próbálunk még jobb megállapodásokat kötni, mindenkinek jó legyen, ugye bár itt két fél win-win helyzet legyen. Nem mindig egyszerű összehozni, nem mindig jött össze úgy, hogy mi szerettük volna, nem feltétlenül hibánkból, de nehéz, kispiac vagyunk, azért valljuk be őszintén, hogy igazából, hogyha a dinamikus lövészetet nézem, akkor van 400 ember ebben, aki lövi az IPRC-t, meg az IDP-t, és ebben van átfedés. Tehát itt nem lesz egy nagy, hatalmas reklám. Ha nemzetközi meccsek vannak, akkor persze külföldre időnek ott egy kicsit jobban meg lehet fogni a szponzorokat, hazaival nehéz. Van esetleg olyan, amit mondjuk kihagytunk volna az IDP-ről, amit mondjuk te még megemlítenél, de mondjuk én nem kérdeztem meg? Hát őszintén nekem ugye alapvetően nem jut semmi eszembe. Mert én úgy érzem, hogy körülbelül mindent is kiveséztünk, amit tudtunk. Úgy érzem, hogy egy nagyon-nagyon tapasztalt szakemberrel tudok itt most beszélgetni enni az asztalnál, és tényleg lelkesen képviselve, tényleg minden olyan szakmai dolgot, amit neked tudnod kell, nyilvánvalóan ismersz, tudsz, rengeteg tapasztalattal rendelkezel. Én a Bárkány Lacihoz abból a szempontból hasonlítanálak, hogy ugye versenyezni kiállsz te is külföldre, ő is kiáll. Ugye ezeket a dolgokat nem szégyelnek felhasználni saját maguknál, amikor erre szükség van. Ezeket kamatoztatni megint csak nem szégyellik, úgyhogy szerintem ez egy tök jó dolog, hogy ilyen szempontból világot látott sportársaink vannak, akik tényleg ötvözik ezeket a tapasztalatokat, a kintieket a hazaiban, vagy vice versa. Úgyhogy én nagyon örülök neki, hogy ezt egy kicsit úgy ki tudtuk értékelni ezt a kérdést, én boldog vagyok, mert mondom, tényleg adtál egy olyan képet az egészről, ami mondjuk eddig még szerintem úgy hiányos lehetett. És nagyon nem is kerül bemutatásra egyébként sehol sem. Igazából az, hogy az ember, hogy te világot látott, ez egy alapkövetelmény, hogyha az ember magas szinten akarja csinálni. Tehát maga az IDP, a bírói oktatásnak van egy olyan része, hogy hogyan legyél kiváló meccsdirektor, és ennek egyik része, hogy menj el minél több meccse, ne csak mint bíró, hanem mint lövő, nézd meg, hogy mi működik jól, mi nem működik jól, ne szégyelj kérdezni, tanulj a hibákból, és tanulj a jó dolgokból, és fejleszd magad, és ez így működik. Ha nem látod, hogy máshol hogy működik, esetleg ki lehet találni dolgokat. Tehát szokták mondani, figyelj, és akkor megtervezem ezt a célmozgatót, hogy srácok, figyelj, nézd már meg, itt van egy videó róla, mert ezt már ők megcsinálták, és működik, másold le. Nem, a rosszat ciki másolni, a jót nem. És egyébként volt, amikor én voltam kint, és mondtam, nagyon ácsoltak valamit, mondom, srácok, ha ezt így oldod meg, akkor működik. Köszi. Egy sokkal egyszerűbb, sokkal megbízhatóbb aktivátor mechanizmus sikerült gyorsan összehozni. Mindenki tanul mindenkitől. Én sem mondom azt, hogy mindent tudok, nekem is mindig tanulnom kell, nekem is vannak hibáim, de csak én ezt be is ismerem, hogyha arról van szó. Oké. A lövészkedés szempontjából engedj meg egy utolsó kérdést föltenni, hogy a te meglátásod és a te tapasztalatod szerint mennyire segíti az embert az a hétköznapjaiban, amit mondjuk sportlövőként, versenyzőként a lőállásokban, vagy az adott pályán koncentráció szempontból neki alkalmaznia kell. Tehát magyarul nagyon sokat koncentrálunk akkor, amikor egy szektorban vagyunk és dolgozunk, végrehajtunk egy feladatot, ez koncentrálásra ösztönöz bennünket. Mennyire fejleszti ez az embernek szerinted a buksiját a nem lövészet időpontja alatt? Tehát amikor dolgozik, vagy gondolkodik, mennyire ösztönzi, mennyire serkenti őt? Ugyebár lövészet lényege minden esetben, akár dinamikus lövészetről beszélünk, akár statikusról beszélgetünk. A lényeg az, hogy kirekezd azt, ami körülötted van, és te a feladatra tudja koncentrálni. Ne zavarjanak, hogy hátréppen beszélgetnek, másik pályán lőnek, melletted lévő lőállásban lőnek, csak a feladatra koncentrálsz, hogy hibátlan végrehajtsd a feladatot. Ezt, ha más részére az életnek át tudjuk ültetni, ez egy hasznos dolog. Mellette még ott van az a fegyelem. Mert ugyebár itt azért éles fegyverekről beszélgetünk, lőfegyverekről beszélgetünk, azért nem az, hogy csak úgy szórakozunk, tehát fegyelem és koncentráció. Azt gondolom, hogy az élet minden területén fontos, hogy boldogulni tudjunk. És ugyanúgy, hogy a munkába tudok koncentrálni egy adott feladatra, amit a főnök kioszt, hogy most ezt kell csinálni, és nem érdekel, hogy mellett éppen a tévébe kell megy a sorozat, mert éppen home office vagyok, csak arra koncentrálok, és hatékonyabban tudok ezáltal dolgozni, hatékonyabban tudok versenyezni. Szerintem megválaszoltad a kérdést. Varramás, nagyon köszönöm, hogy elfogadtad a meghívást, és hogy eljöttél ide a stúdióba. Én úgy gondolom, hogy megint csak többek lettünk azzal, hogy jelenléteddel biztosítottad ennek a szakágnak a bemutatását, és mindenféle fajta olyan dolgot tettél bele, ami szerintem azért gyakorlati tapasztalatokon alapszik, nem igazán elméleti dolog, nem elméleti szakember vagy, hanem inkább gyakorlati, és nyilván megvan hozzá az elméleti tudásod, és mielőtt még esetleg valaki kiforgatná a szavaimat, de nem hagyom magam. Úgyhogy én nagyon szépen köszönöm, nagyon hálás vagyok ezért. Innen fogom szerintem folytatni a következő szakágvezetővel. Köszönöm szépen.
Én köszönöm. Sziasztok, jövünk a következő adásban egy következő szakágvezetővel, addig is tartsatok ki, mindenkinek minden jót kívánok.